Ide dobjad, ne arra. Gergő megpróbál felfutni azon a falon. Egyszer. Első próba. Arra, azt nézd rá. Gergőnek nem sikerült a próba. Rácsúszni. Istenem, a felvétel az minden megért. Vetted? Akkor is Gergő újra próbálkozik. Gergő túl sokat ivott a mai nap folyamán, ezért nem tud már menni sem. Harmadik próba! Gyerünk! Gergőnek nem tudja. Na, talán a negyedik alkalommal sikerül! Gergő, 3 vagy igazság. Gergő nagy tapsot érdemel, csak nincs, aki megtapsolja. Így járt. Egyszerre két helyről ide volt.